Ebben a videóban valahol lesz egy kuponkód, ami ingyenesen biztosít számodra egy Apollo MacDock 2-t. Tehát, hogyha nézed a videót és látsz egy kuponkódot, gyorsan csapd le rá, iPhonemagyarország.hu-n be tudod váltani egy darab ingyenes MacDock 2-re ingyenes szállítással. Egy ember tudja aktiválni, úgyhogy legyél gyors. A megdöbbentő dolog az, hogy az Apple nem szeretné, hogy te iPhone-t vegyél. Ne vegyél iPhone-t soha többet. Ez az Apple-nek a célja. Ez a legújabb hír jelenleg. Ne vegyél iPhone-t. És igen, ez igaz. Ez pontosan így van, ahogy mondom. Úgyhogy menjünk bele. Elmagyarázom. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok, ez itt az Apple Pie. Én Joe vagyok, itt vagyunk a nyár kellős közepén, amikor eléggé csöndes az Apple világa. De vannak hírek, amiket most szeretnék megosztani veletek, úgyhogy nagyon régen volt Apple News, kezdjük is. Az első dolog az, hogy az Apple nem szeretné, hogy iPhone-t, iPad-et, esetleg Mac-et vásároljál. Teljes mértékben megvásárolt saját magadnak. Ugyanis Amerikában létrehozta a leasing opciót. Ez azt jelenti, hogy leasingelni tudod az iPhone-odat, tudod az iPad-edet, illetve a MacBook-odat. Az iPhone-odat tudod 1 évre, 2 évre leasingelni. Ez azt jelenti, hogy havi díjat fizetsz érte, $19 kell fizetni havonta, és ahogy lejárt a leasinged, 3 opciód van. Vagy visszaadod a készüléket, és az nem a tiéd, vagy megvásárolod a készüléket a maradványértéken, vagy pedig folytatod tovább, és egy újabb generációs iPhone-t kapsz, amivel viszed tovább az előfizetésre. iPhone-ok esetében talán van értelme, hogyha mondjuk céges környezetben tekintem ezt a dolgot. Mac esetében nem lehet rossz döntés, hogyha tényleg jóval kevesebb havidíjon szeretnéd megvásárolni, vagy nem megvásárolni, mert nem vásárolod meg. Ez a lényeg, hogy nem vásárolod meg a készüléket, hanem bérled. Tartós bérleted van arra a készülékre. iPad-et, abban ne gondolkozzon senki, tehát az teljes mértékben felesleges, vagy egy régi iPad-et, sokkal jobban jársz. Hátulütője ennek a dolognak az, hogy soha nem lesz tiéd a készülék, ha csak nem vásárolod, viszont így az előfizetéssel, vagy ezzel a leasing díjjal, plusz a maradványértékkel sokkal drágábban jössz ki, mint mondjuk, hogyha alapból megvásárolnád és használnád 3-4 évig azt a terméket. Szóval az Apple ezt csinálja a Klarnával összefogva, tehát a Klarna az egész fizetési rendszer mögötte, és így van lehetőségük az amerikaiaknak leasingelni iPhone-okat. Valószínűleg ez szerintem érkezni fog a jövőben több országba is, ezt tartós bérletnek hívják, és gyakorlatilag egy előfizetéses modell. Ugyanúgy, ahogy egy Apple Music, egy iCloud, egy bármi más, előfizetésben tudod használni az iPhone vagy az Apple-nek a termékeit, anélkül, hogy ez a tiéd lenne. És ez azért favorizált egy cégnek, mert biztos bevételt jelent neki minden hónapban, nem pedig szeptemberben jön be neki egy nagyobb összeg, és utána semmi. Tehát ez kb. Így néz ki. Mindezek mellett Tim Cook adott egy interjút az előző héten, hogy rekord éve, vagy rekord negyedéve van az Apple-nek, iPhone-ok eladásából, iPad-ek eladásából, Mac-ek eladásából, mindennek az eladásából. És azt is említette számunkra, hogy az iPhone-okból probléma lehet, és nem lehet elég iPhone a jövőben, annyira vásárolják az iPhone-okat. Ami nagyon brutál, tehát itt vannak a versenytársak, jobbnál jobb telefonok jönnek ki, de jelenleg az a helyzet, hogy Amerikában az embereknek a 90%-a iPhone-t használ, és a tínédzserek körében pedig 95% iPhone-t használ. Ez egy ördögi kör, tudjátok? Abban a pillanatban, hogy fiatalként megvásárolják a szüleid neked az első telefonodat, és az egy iPhone, mert ők is iPhone felhasználók, és szeretnék a gyermekvédelmi funkciókat használni az iPhone-ba, onnantól kezdve te abba beleszoksz, és 96%-os a visszatérő vásárló, és az elégedettség az Apple-nél, tehát 96%-osan meg is maradnak azok az első alkalmas vásárlók, és egész életükig iPhone felhasználók lesznek. Ami nagyon durva szám. Tehát most Amerikáról beszélek, nyilván Európában, Ázsiában más a matematika, de nagyon hasonlóan erős minden piacon az iPhone, és pont ezért mondta Tim Cook azt, hogy lehetséges, hogy nem lesz elég iPhone a jövőben. Mert hogy amúgy is vannak most RAM problémák, mindenfajta probléma, ez egy eléggé erős indikátor, hogy Tim Cook azt mondja, hogy vigyázzunk, nem lesz elég, már akár azt is jelentheti, hogy most szeptemberben az új iPhone-oknak jóval több lesz az áruk, mint korábban. Ez egyik legerősebb tok jelenleg a piacon. Ez az Apollo Armor 2. Több színben elérhető, kameravédelemmel, ultraerős mágnessel, teljes körű védelem és még kameragomb is van rajta. Hamarosan elérhető. Mindenféleképpen csekkoljátok az iPhonemagyarország.hu-t, hogyha nem szeretnétek lemaradni ennek
a megjelenéséről. Apró picike hír, de érdekes lehet. Ugye van az univerzális vágólap. Hogyha kimásolsz valamit az iPhone-on, be tudod másolni a Mac-eden. Napi szinten használom. Az egyik legkényelmesebb funkció. Valamit kimásolok, egy telefonszámot kimásolok a Mac-en, és egyből be tudom ütni a telefonomba, anélkül, hogy meg kéne jegyeznem, vagy nekem kéne bepötyögnöm. Ez az univerzális vágólap. Ezt fejleszti most jelenleg az Apple a Windowsos felhasználóknak is. Pontosan azért, mert az Európai Unióban ez a DMA Act megköveteli azt, hogy egységesen mindenki tudja ezt használni, és ez elérhető lesz majd a jövőben a Windowsos felhasználóknak, tehát hogy mondjuk iPhone-od van, de még egy régi Windowsos gépet használsz, vagy nem régi gépet, de mindegy Windowsos gépet használsz, akkor tudsz majd univerzális vágólapot használni. Időközben pár héttel ezelőtt megjelent az iOS 27 publikus béta, amit az emberek használnak, az emberek szeretnek, az emberek azt mondják, hogy jóval gyorsabb az operációs rendszer, mint az iOS 26.5-ös operációs rendszer, vagy most már azóta megjelent iOS 26.6-os operációs rendszer. Az alkalmazások jóval gyorsabban nyílnak meg, a kamera jóval gyorsabban nyílik meg, és gyorsabban tudsz vele fényképet csinálni, és minden egy kicsit gyorsabb lett, egy kicsit a régebbi eszközökön is, mint amit itt látok mögöttem, iPhone 13, 13 Pro, ezek esetében jóval gyorsabban működik a telefon, úgyhogy ha te esetleg gondolkozol azon, hogy kipróbáld a publikus bétát, én azt amúgy tudom neked ajánlani, elég erősen, nincsenek benne bugok, annyi, egy-kettő apróság lehet benne, de egy elképesztően stabil bétáról beszélünk most, úgyhogy ha gondolkoztál azon, hogy oké, kipróbáld a bétát, vagy nem, vagy esetleg azon vagy, hogy majd megvárod a szeptembert, mert addigra kiküszöbölnek mindent, azt kell, hogy mondjam, ez egyik legstabilabb béta, amit valaha használtam, és gyakorlatilag végleges operációs rendszer is lehetne már. Továbbá ugye érkezik hamarosan számunkra a szeptember, és szeptemberben mi szokott történni? Új iPhone-ok, és erről már nagyon sokat beszéltem. Érkezik nekünk az iPhone 18 Pro, Pro Max, és érkezik egy iPhone Ultra, ami a kihajtható telefon lesz. Hogyha most láttátok a bemutatóját a Samsung Galaxy Z Fold 8-nak, gyakorlatilag ugyanez a méret lesz, csak lekerekített sarkokkal, és egy kis iPad minit kapunk, tehát egy kicsit kisebb lesz, mint egy iPad mini, hogyha kinyitjuk a készüléket. Ez lesz az iPhone Ultra, egyelőre ezt a nevet adják nekik, nem tudjuk, hogy pontosan Ultra lesz-e, vagy Fold lesz-e, vagy mi lesz, de egy tartalomgép lesz gyakorlatilag, ami sokkal jobban tudod nézni a tartalmaidat, sokkal több új funkciót fogsz tudni elérni, köszönhetően annak, hogy egy jóval nagyobb kijelző van a telefonon belül. Például gondolok itt arra, hogy a multitasking, tehát egyszerre 2 alkalmazást tudsz majd futatni, vagy 3 alkalmazást is tudsz majd futatni. Erről majd még beszélünk egy következő videóban, hogy hogyan és miként lesz, de érkezik számunkra ez. Továbbá ugye a 18 Pro Pro Max, ami nagyon-nagyon hasonlítani fog a 17 Pro Pro Max-ra. Kicsi frissítés, vannak hírek arról is, hogy lehet, hogy kijelző alatt lesz a Face ID, én szerintem nem, tehát hogy ez szerintem még nem vagyunk ott, még megmarad minden úgy, ahogy most megszokhattuk, talán egy kicsit kisebb lesz a Face ID szenzor, viszont ahol lesz Face ID szenzor, ahol eddig nem volt, az majd az új Mac lesz. A Mac Ultráról is lehet hallani híreket, méghozzá az, hogy érkezik számunkra, valószínűleg majd ősszel valamikor, nem feltétlenül az iPhone rendezvényen, hanem utána, ahol egy új dizájnja lesz a MacBooknak, tehát ami most MacBook Pro-t megszokhattunk, a fölött lesz egy új kategória, és ez pedig a MacBook Ultra lesz. Ez egy M6-os chippel fog érkezni, az M6 Pro Pro Max chipet nem hozzák még be számunkra, hanem csak az M6-tal érkezik, és hogyha gondolkoztál már a MacBookod váltásán, nagyon sokan várnak erre a készülékre. Új OLED kijelző, érintő kijelzős lesz, Face ID-val, kicsit megváltozott dizájnnal, és jóval erősebb processzor lesz benne. Az, hogy erősebb processzor lesz-e benne, mint egy M5 Pro vagy M5 Max, azt egyelőre nem tudjuk, de az M6 az egy generációs ugrás lesz az előző generációkhoz képest, és vagy hát nem is generációs, több generációs ugrás lesz az előző generációkhoz képest, tehát nem csak kisebb 20-30%-os növekedést fogunk elérni, hanem jóval többre lehet számítani, és ugye az OLED kijelző az eléggé erős lesz, hogyha mondjuk tartalomgyártó vagy bármilyen filmeket szeretnél nézni rajta, vagy bármilyen tartalmat fogyasztasz a MacBookodon, akkor egy sokkal szebb kijelző lesz ezen a készüléken. És ugye mivel most itt vagyunk augusztusban, ez az utolsó hónap, hogy Tim Cook a vezérigazgatója az Apple-nek. Szeptemberben érkezik John Ternus, átadja a stafétát Tim Cook, új vezetője lesz az Apple-nek, új irányba fogja elvinni valószínűleg az Apple-t. Beszéltünk már erről. Tim Cook egy logisztikai zseni volt. Hát ő megalapozta
rendesen ezt a céget a következő vezérigazgatónak, és John Ternus pedig egy fejlesztő, egy mérnök, aki termékorientált. És nagyon erősen benne volt már a keze a MacBook Neo-ban is, ami egy kassza siker volt, aminek amúgy felment az ára most. Igen, erről nem beszéltem, felmentek az árak jóval, egy csomó termék esetében most nyár alatt. Nyilván ennek van köze a RAM és a tárhely hiányhoz, ami jelenleg az egész világon most probléma az AI miatt, de ugye benne volt a keze már a MacBook Neo-ban, az 18 Pro, 18 Pro Max valószínűleg még nem az ő keze alatt készül, az új Ultra Mac talán, és talán Belfortban is benne lehet a keze. Úgyhogy nagyon kíváncsian várom, hogy mit hoz a jövő John Ternusszal kapcsolatban. Ezek a főbb hírek, amik történtek most itt az elmúlt pár hétben. Remélem, hogy egy kicsit felgyorsulnak a dolgok, remélem, hogy több pletykát lehet hallani majd az iPhone 18 Pro-ról, Pro Max-ról, esetleg az Ultráról. Vannak olyan hírek, hogy lehet, hogy nem is fog megérkezni, de erről beszélünk mindenféleképpen majd egy következő videóban. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztek ezt a videót. A következő videóig vigyázzatok magatokra. Én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok! Ez itt az Apollo MacDock 2. Ez egy 25 wattos vezeték nélküli töltő, ami egyszerre tölti a telefonodat, az Apple Watch-odat és a fülhallgatódat, és egy ilyen motorizált lámpa is be van építve. Hogyha szeretnéd ezt a terméket, akkor az Apple Pie Coupon kóddal 20%-ért meg tudod vásárolni. Elképesztően elegáns, tudod választani, hogy mennyire legyen nyitva a lámpa, milyen fényes legyen, teljes mértékben motorizált, nagyon-nagyon gyorsan tölti a telefonodat, és elképesztően elegáns. Mi kell még? Használd az Apple Pie Coupon kódot, és 20% kedvezménnyel meg tudod vásárolni ezt a terméket az iPhonemagyarország.hu-n.